Na papi. Most megküldjük, mint Marika néni a kóstolót. Csak mindig jön valami bozi fasz, ott a Renault, figyeld. Renault is itt van. Azt a kurva, bazd meg, megy ez mint az állat. Jó van, az övet majd bekapcsoljuk majd, nem sokára. Bim bam bum bam bam. Kibaszott jó hangja van neki, bazd. Jaj, hogy nektek most kell ám itt jönni. Mindenkinek most kell jönni, bazd meg. Mindenkinek, bazd meg. Az összes faszopónak. Nem baj. Belassítunk, papi kuki. Mindjárt jó lesz. Nem látszik benne. Na. Párlógáz, vázd meg! Azt a kurva, vázd meg! Nem szar. Na csumi!